elindult ma? Ja, igen, elindult. Kurva Sziasztok! anyádat! Sziasztok, Levis vagyok. Itt van velem. GP, sziasztok. De nézz oda! GP Counter-Strike-ozik, én meg veszem fel a Nem. videót. Beszélgessünk már, miről beszélgessünk? Ezekről a rohadékokról. Na, nyugalom. Nézz oda! Hova? Anyádat nem akarod megrakni? De nézz oda, bazd meg, le se spannol, de már meghaltam. Halljál már meg, te strici! Jó van. Durva volt valamelyik nap. Játszottunk, pontosabban GP játszott. Azt, hogy mondta, hogy nézzek, azért, hogy mit mondta, hogy nézzek magam mögé, vagy Ja, igen. De nézd meg, átlő a falon. nézzek magam mögé. Hátra néztem, és láttam, hogy mögöttem nincs senki. Hú, de érdekes sztori volt. Most Az. held már újra. Nem akarom, nincs kedvem. Nincs itt fent egy baszott admin? Hát most nincsenek fent teljesen se, úgyhogy Mert te tudod. Ne lövődözzél a faszkala. Nem. mert Elég, hogyha én szidom őket. hát aztán lesz. Hát most mikor volt az 2 órakor? Honnan tudjam? Volt bent egy osztálytársunk. Akinek nem szeretnénk kimondani a nevét, de Petinek hívják. Igen. Csak hogy benne legyen a videóban, az Apanyik Péter. Szemét vagy. Nem, Engem esetek csak. az köcsög. Ez Kicsoda? a baszott bendikem. Mert? Új videót kezdett. Na mindegy. És olyan jó érzés volt headshotot adni neki. Csak így ilyen lövöldözni meg. És. Hú, hát utána igen, adtál úgy. Utána meg úgy lőtt le, hogy éppen el voltam fordulva és töltöttem. Már megint állt le a falon. Fú. Melyik szerveren Gyere már játszol? is föl. Mi? Most még nem. Nem még? Jó, Nem. tehát Erígyél már haza magadnak. Ez kb. Olyan, mint egy bizonyos... győzik a stílus, hogy menj haza magadnak. hát nem arról beszélek, hanem a videóról, hogy alig beszélünk benne. Nem, more. Biztosan úgy van, ahogy te beszélsz. Hát te csak játszol, hát most. Nem, olvasok. Persze. 6 headshot egymás után. Tényleg nem csitel a gyerek. Na igen. Menj specbe és tanulj. Milyen Te nap az a meghaltál gyerek? anyádnak a picsájába. Na igen, amiről szerettem volna beszélni, hogy megjelent. Hát nem is jelent meg, hanem De megjelent. Mi? huncutkodnak egy ilyen gyermekek, azt hiszem a Team Play az a nevük. Na és őket majd lesz egy ilyen Kibe? sorozat, hogy kihívjuk őket. És igen, őket. Én biztos nem beszélek azokkal a nyomorékokkal. Hát én sem fogok, csak kihívom őket, ennyi. Ja, jó van akkor. Streames vagyok. Na igen. És kihívom őket ilyen párbajokra. És arról lesz videó. Meg elkezdünk nem sokára egy Minecraft videót is. Amit én fogok felvenni, remélhetőleg. Igen. Én rühellem, na mindegy. Az a lényeg, hogy ez lesz ez a 2, meg én hát egy barátom ajánlásával, nevet nem mondok, Nagy Péter Máté. Ja, Máté. Melyik Ah, Máté? hát elébb mondtam, na mindegy. Mondta, hogy töltöttem fel ugye Need for Speed-es videót, és hát hogy annak legyen folytatása. És ebből is új karriert kezdek, és abból is elindul majd egy új videó. De úgyse fogsz játszani, tök mindegy. Akkor is, hogy kezded az elejét? Sziasztok, ez itt most egy Counter-Strike Need for Speed Most Wanted videó.
Hát na, Counter-Strike-ra voltam beállva. Aztán... És le fog lőni. Jó, hát lőjön, na. Mit értek az engemet? Menj már innen te meg. Megint. Hattarányos. 3-8 ellen. És headshot. Headshot 800 méterről. Ha minden igaz, akkor... Milyen? Farmingban benne vagy? Mm. Jó. De azt is te veszed fel. Úgy járunk, mint igen, Norbival, csak hogy benne legyen a videóban a neve. Játszunk, ez egy sztori, játszunk, rohadtul jó fut, megjelenik a Peti, és a minden beakadt, minden szar. Jó. De viszont egyszer játszottunk úgy, hogy mi ketten, és akkor nagyon nem akadozott, sőt jobban vitte. Norbi örül, hogyha a Chrome-ot meg a Skype-ot elviszi egyszerre a gépet. Tudjuk meg az igazat. És ez a gyerek. Előtt már megint? Egymás után 8-szor. És pont headshot mind. Megesik az olyan. Megint ez a gyerek. Az a baj, hogy nekem az a Counter-Strike van letöltve, a magyar billentyűzetes, és az ilyen, mint úgy mondom, hogy berakom a játékba a cheatet, és Elég. az ugye nem indul el a cheat, nem engedi bele a játék. Headshot. Úgyhogy én ezért nem cheaterek. Cheaterek vagyok. De amúgy csinálni. Hát simán, hát most játszok, azt most megerőltessem magam. Anyát picsáját. Hát mint ahogy te voltál, azt hiszem délután, hogy na akkor most elkezdek játszani. Ez is jó volt. És oldalról falon keresztül. Beszéljünk most a lagokról. Voltam lagokról. A lagokról? Bementem GP-hez. Nem, ez izé volt. Hát a legendary az egy külön műfaj. Úgyhogy ezt hagyjuk. Na az a lényeg. GP csinált LAN világot. Hol? Mesterem szíven, tudod. Ja, biztos igen. Azt raktál, azt hiszem, TNT-t. Azt meggyújtotta, a TNT eltűnt, és utána rá vagy, hát ilyen Ja, 2 perces, 2 perces fázis késésbe robbant fel. Oké. Úgyhogy az is jó volt. A Legendary MC-ről még ne is beszéljünk. Hát ez tiszta jó. Egyik pillanatban rohadt messze van az, ami másik pillanatban ott terem előtted. Úgyhogy, és írtunk ilyen panasz szóltam ezt a Facebook oldalukon, és azt mondták, hogy a szerver nem laggolt. Hát arra biztos, hogy a gépet szar. Na, felmentem laptopon, ami 2 milliószor jobb, és azon is így megyek, a játék az nem szaggat, a zombi pigek szaggatnak, mint az állat. Megütöd, Mint a te akkor- hangod most. hát kurva erre nem szaggat. A hangod? Én nálam igen. Hát megint mindegy. bandolt. Érted? Igen, bandolnak. Csiteseket meg hagyják tovább játszani. Ja, felszakadt a bőr a lábamon. Oké. Ez most kit érdekelt? Engem, hát tudod, hogy fáj. Fájjon na. Fáj neked is. Ha nekem fáj, neked is fájjon ma. Nekem nincs sebe a lábamon. Felhívjuk most Panyi Kibetit? Nincs is fönt. Nincs. Hát tudom. Nincs. Ugye? Én is tényleg kibároltak. Engem arra Elite Publicról, mert hát anyáztam, meg elkezdtem, hogy kill. És ezért. Jó. Ja, hogy állsz a barátnéddel? Tudod, aki néz téged? És te hogy állsz a másikkal? A te is. No comment. Én is így vagyok. De a diét ronda. Hát én is. De buci vagy.
Nem vagyok az. Ez most live? Nem. Jó, akkor ezt kivágod belőle. Nem fogom kivágni. Ki fogod? Nem fogom törölni. Akkor letörlöd. Újra feltöltöm. Én meg újra letörlöm. Akkor ez így fog haladni. Jó, nyugodtan, én ráérek. Te úgyis csak este vagy fönt. Meg néha délután. Néha. Igazából Hát igen. mindent. Na, ugye ez egy szuper péntek adás. Elején is felejtettem mondani. Nem, tök mindegy. Na és az a lényeg, hogy feltöltöm a videót. Igen, feltöltöm. És hogyha nekem nem tetszik, én meg letörlöm. Akkor bekaphatod, nem mindegy. Hogy kérdéseket nyugodtan írjatok a kommentbe. Akkor is, ha nem akartok. Pontosan, meg akkor is lájkoljatok. Kifatjátok, leviszt. De csak Micsoda? ilyen izés, ilyen. Bármire, hogy kukát megnyalja, vagy ilyesmire. Na. Na. Ez neked is új volt, mi? Meg akkor bátran iratkozzatok fel, lesz még több videó, na. Csak egy mostanában nem nagyon teszünk fel, mert mondjuk Nincs az idő. igazat. Van idő. Csak mi abba Counter-Strike-ozunk. Csak Mint ahogy sok mindent. mint Nincs hogy tegnap és fél 11-ig. Igen. Aztán egy tag bejött a szobádba, azt mondta, hogy kipózlak a gép elől. Ezt tényleg ki fogod törölni. Azt nem fogom. De ki fogod. Nem, habiztam, nem jött be senki. Akkor Na. kitörlöd. Nem fogom, Ki hagyjam fogod? a békén. Nem. Na. Hát itt lenne a vége. Köszi a megtekintést.